Szent László, a haza bajnoka. Árpádok német-római és bizánci császárok vére csörgedezett az ereiben. László első Béla magyar király és a lengyel Riheza királyné második fiaként látta meg a napvilágot Lengyelországban 1040 körül. Apai ágon Álmos, Árpád és Szent István örököse volt, anyai ágon dédanyja második Ottó német-római császár és a bizánci császár lányának, Teofánunak volt gyermeke. István király utolsó éveitől kezdve trónviszályok dúltak az Árpádok között. László apai nagyapjának, az Istvánnal szembe került Vazulnak kitolatták szemeit, gyermekei ezért külföldre menekültek. László apja, Béla már feleségével és gyermekeivel tért vissza az országba. Orzeoló Péter legyőzését követően békességben vezette az országot bátyjával, első András királlyal együtt. Mivel Andrásnak nem volt fiú gyermeke, így megtette örökösének öccsét, Béla herceget. Később mégis születtek fiai, és az idősebbet, Salamont meg is koronáztatta. Emiatt ismét trónviszály támadt. Béla legyőzte bátyját, aki hamarosan meg is halt, és átvette a hatalmat. 3 év múltán azonban balesetben Béla is életét vesztette, mire az ifjú Salamon német hadakkal visszatért az országba. Béla fiai esélytelennek látták magukat az ellenséggel szemben, ezért külföldre távoztak. Salamon újbóli megkoronázása így semmiféle akadályba sem ütközött. Maga 4. Henrik német-római császár személyesen vett részt a szertartáson Fehérváron. Salamon ugyan nem vállalt hűbéri függést, de gazdagon megajándékozta a császárt, és hogy nem, rangos tisztségekhez jutottak az itt élő német urak. Henrik kivonulása után azonban lengyel hadakkal megérkeztek a Béla fiak, de a püspökök közvetítésére megbékéltek a királlyal, és Géza megkapta az ország egyharmadát jelentő dukátust, vagyis a nyitrai és bihari hercegi területeket. A király és a hercegek közötti együttműködés évekig gyümölcsözőnek bizonyult. Sikeres hadjáratot vezettek közösen Horvát és Csehföldre. Az 1068-as besenyő és úszbetörésnél is együtt léptek fel az ellenséggel szemben. A kerlési csatánál tűnt ki először igazán vitézségével László. Ehhez az ütközethez fűződik a leányszabadítás legendája, amikor is a magyar lányt elrabló besenyő vitéz után eredt a herceg. Üldözés közben bíztatására a lány lerántotta a nyerekből a besenyő vitézt. László megbirkózott vele, majd a lány kíméletlenül levágta. Az 1070-es évek elején kiújult a viszály az unokatestvérek között. Géza a koronára tört, a Salamon pártiak pedig meg akarták fosztani Gézát a hercegségtől. Salamon német, a Béla fiak lengyel és cseh csapatokat hívtak segítségül. Az első csatát ugyan elveszítette Géza Kemeinél, de 2 hónappal később, 1074-ben a Mogyoródi ütközetben öccseivel kiegészülve megsemmisítő erejű vereséget mért Salamonra. A győzelemben komoly szerepet játszott László hadvezéri tehetsége. A hadrendet és a taktikát is ő dolgozta ki. Katonái között már ekkor kivételes népszerűségnek örvendett, egy külföldi forrás szerint atyukként tisztelték. A hatalmát elveszítő Salamon Mosonba menekült, és csak ennek környékét tudta megtartani. Ekkor már vállalta a német hűbért, és hamarosan a császár hadaival egészen Vácig nyomult előre. Géza azonban ügyesen a felperzselt föld taktikáját alkalmazta. Több német vezért megvesztegetett, mire azok visszavonultak. A győzelem után az ország élére álló Géza átadta a dukátust Lászlónak. Éppen ezekben az években zajlott az investitúra háború, amikor is 7. Gergely pápa és 4. Henrik császár között a püspökök kinevezési jogáért folyt a küzdelem.
Mindkettő a maga oldalán akarta tudni a magyar királyt, és azt kívánták, hogy ismerje el fennhatóságukat. Emiatt fordult Géza Bizánc felé. Átadta 7. Dukász Mihály császárnak Nándorfehérvárat és Szerémvárt, cserébe feleségül kapott egy bizánci hercegnőt és egy koronát, amellyel minden bizonnyal trónra emelték. 2 évvel később azonban Géza elhunyt. Noha sem a pontos időről, sem a helyszínről nincs tudomásunk, de minden bizonnyal az ő koronájával koronázták meg öccsét, Lászlót 1077-ben. A sziklahitű király. Amennyiben egy boszorkány vajas kenyérrel kínált egy kutyát vagy macskát, de az elutasította, menten bizonyosságot nyert a bűnösség. Aki evési próba esetén a meghatározott súlyú szentelt sajtot vagy morzsát gond nélkül lenyelte, ártatlannak bizonyult. Tűzpróbakor a gyanúsítottnak tüzes vassal okoztak sérülést, és ha 3 napon belül gyógyulásnak indult a sebe, akkor vétlennek nyilvánították. Vízpróba alkalmával az illetőnek összekötözték kezét, lábát és vízbe vetették. Ha elmerült, ártatlan volt, viszont ha felszínen maradt, akkor vétkesnek találták, mondván megszállta az ördög. A felsorolt istenítéletek szerte Európában elterjedtek voltak ebben az időben, ezek közül többről tudjuk, hogy hazánkban is alkalmazták, de éppen László, majd Kálmán alatt már szigorítottak használatukon. Közel sem volt annyi rejtély, hogy minden esetben istenítélethez kelljen folyamodni, bűnügyből viszont volt éppen elég. Sőt, az elmúlt trónviszályokkal terhelt időszak igencsak megingatta a rendet, kemény fellépésre volt szükség. A betörések, belháborúk vagy éppen a jobbágyi kötöttség alóli menekülés miatt sokan bújdostak el és éltek tolvajlásból. A kóborlóknak nem is volt annyira nehéz elrejtőzniük, hiszen ekkor még rengeteg volt a lakatlan erdőség, mocsár. Amíg ma mintegy 30 millióan lakják a Kárpát-medencét, addig a becslések szerint a 11. században 1 millió fő körül mozgott a Magyar Királyság népessége. A tolvajokra különösen kíméletlenül sújtott le a király. Leghíresebb törvénycikke szerint, aki egy tyúknál vagy 10 dénár értéknél többet lopott, azt felakasztották. 10 esztendőnél idősebb fiát pedig szolgaságra ítélték apja bűne miatt. Ha az eltulajdonítás értéke nem érte el egy barom fiárát, akkor csak megcsonkították a tolvajt. Ide kapcsolódik az egyházi menedékjog. A szent helyek kiváltsága volt, hogy az oda menekülőt vagy megoltalmazták a büntetéstől, vagy enyhítettek a rákirót retorzión. László viszont korlátozta a menedékjogot, mivel kárára volt az országnak. Így született a szabadokra vonatkozóan szigorúbb büntetés, akiket lopás esetén akkor is felakasztottak, ha templomba menekültek. Feltehetően azért döntött így, mert az elszegényedő szabadok követték el a legtöbb efféle bűncselekményt. Érdekesség, hogy ebben az időben Nyugat-Európában sokkal élesebb választóvonal húzódott földesurak és jobbágyok között, mint Magyarföldön szabadok és szolgák között. Nálunk voltak szabadok, akik adóztak, ugyanakkor voltak olyan szolgák, akik annyira nincstelenek voltak, hogy adómentességet élveztek. A nemességet valószínűleg László hívta életre hazánkban. A nemesi cím ekkor még elsősorban származástól függött, kiváltságokkal járt, vagyon nem feltétlenül társult hozzá. De térjünk vissza a tolvajlásra. Elharapódzását mi sem bizonyítja jobban, mint hogy jobban járt az a bíró, aki elítélt egy ártatlant, mint aki elnéző volt a bűnössel szemben. Előbbit csak pénzbírsággal sújtották, utóbbi viszont minden javát elvesztette, és szolgasorba került. A kíméletlen szigor meghozta eredményét, amit az is bizonyít, hogy a következő uralkodó, Kálmán már enyhítette László törvényeit.
Az egyház védelmében és a kereszténység helyreállítása érdekében szintén intézkedett László. Akik pogány szokás szerint áldozatot mutattak be, azoknak egy ökörrel kellett fizetniük. Aki igazolatlanul hiányzott a vasárnapi szentmiséről, azt veréssel fenyítették. Az elpusztult vagy felégetett templomokat újjáépítette, új plébániákat alapított, Somogyváron például egy bencés apátságot Szent Egyed tiszteletére. Emellett új püspökségeket hozott létre, és egyes püspökségek központját áthelyezte. Az erdélyi püspökség székhelyének Gyulafehérvárat jelölte meg, a bihari püspökség központját Váradra tette át. Déli térítő tevékenysége miatt a Kalocsait Bácsra helyezte át, a zágrábi püspökség megalapítása pedig könnyen lehet, hogy hódító politikájához kapcsolódott. Ugyancsak László király érte el, hogy szentté javassák a Zoborhegyi remetéket, Csanád vértanú püspökét, Gellértet, első királyunkat Istvánt és annak fiát Imre herceget. Ezáltal az első magyar szentekkel gazdagította a világegyházat, példaképeket állított nép elé, és egyértelműen kifejezte, hogy a Szent Istváni életmű örökösének tekinti magát. A lovag király. Mivel a trónról letaszított Salamon 4. Henrik császár pártfogoltja volt, László Rudolf német ellenkirállyal kötött szövetséget, és feleségül is vette a lányát, Adelaidot. Tőle született 2 vagy 3 lánya, de csak egyiküket ismerjük név szerint, Piroskát, akiből később bizánci császárné lett. Egyes feltételezések szerint Lászlónak lehetett egy első felesége is, de neki sem a nevéről, sem a származásáról nincs biztos információnk. Az Adelaiddal kötött házasság után visszafoglalta Mosonvárát Salamontól, majd a német bosszú hadjáratot is sikeresen visszaverte. Eközben a pápa elismerte László királyságát, aki emiatt az investitúra harcban természetesen az ő oldalára állt a császárral szemben. Salamon végül meghódolt unokatestvére előtt, lemondott királyi címéről, László, aki valójában innentől tekinthető törvényes uralkodónak, fényűző udvart biztosított unokatestvérének. A dukátust azonban László öccse, Lampert nyerte el, aki nagy egyetértésben vezette az országot fivérével. Salamon nem sokáig nyugodott. Következő évben merényletre készült László ellen. Amikor ez kitudódott, a király börtönbe vetette Visegrádon. Amint említettük, László bíztatására a pápa elrendelte, hogy emeljék oltárra azokat, akik elhintették a kereszténység magvait az országban. A hagyomány szerint István sírjáról csak akkor tudták elmozdítani a követ, amikor László szabadon engedte unokatestvérét. Salamon előbb Regensburgba távozott, majd, miután vélhetően már nem kapott újabb német segítséget, a besenyőknél lelt otthonra. A besenyő vezérnek felajánlotta, hogy elveszi lányát, pedig élt még a felesége, és odaadja neki Erdélyt, ha visszajuttatja őt a magyar trónra. Be is törtek a besenyőhadak a Kárpátokon, de László diadalt aratott felettük. Salamon nem sokkal később valószínűleg egy besenyők és bizánciak közötti ütközetben elesett. Érdekes, hogy öccse, Dávid herceg semmilyen trónharcban nem vett részt. A róla fennmaradt kevés feljegyzés egyike arról tanúskodik, hogy László beleegyezésével bőkezű adományt tett az apja által alapított tihanyi Szent Ányos monostor javára. Időközben elhunyt Adelaid királyné, Gergely pápa és Zvonimir horvát király. Utóbbi 7. Gergelytől kapta koronáját, a Horvát Királyság pápai hűbérnek számított ebben az időben. Az elhunyt Zvonimir országára Bizáncnak és Velencének is fájt a foga, de László gyorsabban cselekedett.
Zvonimir özvegye Ilona László nővére volt, és hívására a magyar király egészen Tengerfehérvárig nyomolt be a széteső félben lévő országba. Horvátország élére Álmos herceget bátyjának, Gézának a kisebbik fiát állította. Az akció sikerét mi sem érzékelteti jobban, mint hogy a Horvát Királyság ezután több mint 800 esztendőn át tartozott a magyar királyok uralma alá. László folytatta volna a hódító hadjáratot, Dalmáciát is meg akarta szerezni, ám át kellett csoportosítania erőit, ekkor törtek be ugyanis a keleti végeken a kunok. Leszámolt a pusztító ellenséggel, ám Horvátország meghódítása egyáltalán nem volt kedvére az új pápának, II. Orbánnak. Ekkor mozdult el László a pápa pártiak közül, és kezdett közelíteni 4. Henrik felé. Élete utolsó éveiben újabb hadjáratokat vezetett. Előbb az oroszokon át bosszút, amiért a kunok az ő tanácsukra támadták meg hazánkat, majd sikeresen avatkozott be a lengyel és cseh belviszályokba. Horvátország mellett más irányban is terjeszkedő politikát folytatott, akár angol alattvalói is lehettek volna. Történt, hogy hitvalló Edvárd lovagjai hódító Vilmos elől Konstantinápolyba menekültek, és egy részük a bizánci birodalomban az Al-Duna jobb partján kapott birtokot. A besenyőktől kellett elfoglalniuk ezt a vidéket, amit utána új Angliának neveztek el. Mivel el akartak szakadni Bizánctól és nem akarták a keleti rítust követni, papokat kértek Magyarországról. László kiterjesztette föléjük a Bácsra költöztetett kalocsai érsekséget, majd magát Mőzia királyának nevezte, mivel a római birodalom idején így nevezték az ezen a helyen elterülő provinciát. Az új cím nem nyerte el a görögök tetszését, az angol lovagok pedig idővel megbékéltek Bizánccal, és végül nem kerültek magyar fennhatóság alá. László király sikeresen zárta le a több évtizede tartó testvérháborút. Az ország minden pontján helytált az ellenséggel szemben. Nem véletlenül tartjuk számon úgy, mint első lovag királyunkat. Forrásaink szerint hatalmas termetű volt. A többi ember közül vállal magasodott ki. A kivételes adottságok és tehetség eredményességgel párosult. A besenyők és kunok visszaverése után egészen a tatárjárásig nem került sor semmilyen pusztító betörésre kelet felől. Magyarország bástyája. Tordai hasadék, Szent László pénze, Szent László füve, a lovának patkója nyomán fakadó forrás, és még sorolhatnánk. Több legenda szól róla, mint Szent Istvánról vagy Mátyás királyról. Csodás történeteit Kárpát-medence szerte megörökítették a templomok falain a középkorban. Honvédeink csatakiáltásukban, még a II. Világháborúban is Szent Lászlót hívták segítségül. De hogyan tudta megvédeni az országot László? Milyen volt első lovag királyunk serege? A magyar had létszáma a 11. század végén 20 000 fő körül mozoghatott. Lássuk, milyen összetételű volt. A László körüli testőrség tagjait nevezték vitézeknek, akik kifejezetten csak katonáskodással foglalkoztak. Jól felfegyverzettek voltak, békeidőben a királyi központokban éltek, hadjáratokban a király személye körül teljesítettek szolgálatot. A királyi vármegye ekkor még erős volt, és majd minden vármegyében volt királyi birtok és királyi vár katonákkal. A várak nagy része ebben az időben föld-favár volt, gerendák, fatörzsek adták tartását, a gerendavázat agyaggal, földdel, néha kővel töltötték fel. A vitézeken és a királyi várak katonáin kívül közvetlenül a király szolgálatában álltak a lovas íjász székelyek, akik szintén csak katonáskodtak. Nem csak a keleti határt védték, hanem hadjáratra is elkísérték az uralkodót. Bizonyára a László seregében is voltak külföldi zsoldosok, de számuk elenyésző lehetett, ahogyan István seregében is csekély létszámú volt hont
Pázmány és Vecellin hada. A közhiedelemmel ellentétben ezek nem a későbbi nyugati típusú lovagok voltak, hanem sodronyinges, nehéz fegyverzetű katonák. A felsoroltakon kívül besenyőkkel számolhatott a király seregében, még első András idején telepítették őket Székesfehérvárról délkeletre, Sárvízre, illetve Tokaj, valamint Pannonhalma környékére. A király körüli seregen túl a főpapok és a megyés ispánok is hadba vonultak vitézeikkel, amikor a Véreskardot körülhordozták. Továbbá a megyei birtokosok egyedül vagy egy-két fős kísérettel. Ezek még keleti módon voltak felfegyverezve, elsősorban íjászok alkották hadaikat. Minden bizonnyal a László-kori magyar haderő 80%-a sztyeppei módon harcolt, és 20%-uk volt nehéz fegyverzetű. A lovasíjászok kezdték a csatát, hátrafelé nyilasztak, majd bekerítették az ellenséget. A nehéz lovasság pikkelypáncélt és sisakot viselt, de nem nyugati módon harcolt. Megfelelő helyen és időben használták őket átütő erőként, lökő és tipró erejük igen fontos volt. A határvédelmet ugyancsak pontosan kidolgozták már a 11. században is. Ekkorra összeértek az országok határai Közép-Európában, ezért már nem volt lehetőség a lakatlan gyepűvidék fenntartására. Az ország széleinél határvármegyéket vagy határvár ispánságokat hoztak létre, amelyek döntően katonai, határőrizeti és vámszedési feladatokat láttak el. Az itt élő várnépeket alkották az őrök, lövők és kémlelők. Előbbi két csoport emlékét mai napig őrzik helyneveink. Gyepű helyett pedig az országhatárt mesterséges akadályok, úttorlaszok, gátak, vízzel elárasztott, elmocsarasított területek biztosították. A Magyar Királyság területére csak külön átjárókon, országkapukon lehetett belépni. Határőr feladatot a székelyek, besenyők, illetve kálizok láttak el. László király a székelyeknek biztosította ősi szokásaik megtartását, és kiváltságokkal látta el őket katonai szolgálatukért cserébe, ami évszázadokig így is maradt. Ezzel az ütőképes sereggel és határvédelemmel védte meg a hazát és a kereszténységet. László 1095-ben hunyt el. Az általa alapított váradi székesegyházban temették el. Ő volt az első magyar király, akit egész nemzete elfogadott, népszerűsége a mai napig töretlen. Amíg a Szent István halálát követő évtizedekben többször is egyszerűen a létért küzdött a magyar állam, addig László uralkodása alatt egy erős, fejlődő, gyarapodásra képes birodalommá vált Magyarország. Lovagkirályunk megszilárdította a szent istváni berendezkedést, amit utóda Könyves Kálmán tovább tökéletesített.